következőkben a síktermékek, igazából a rundó tetőcserepünknek a szegélycserép elhelyezését szeretném bemutatni. A szegélycserép elhelyezése egy nagyon fontos része a tetőfedésünknek. Ez az a pont, ahol az oldalsó oromszegésünknek egy védelmet kell nyújtanunk a csapadék ellen. A rundó tetőcserepünkhöz kétféle szegélycserepet gyártunk. Gyártunk egy egész szegélycserepet és egy háromnegyedeset. Ezekkel a szegélycserepekkel érjük el az alkalmazás technikában leírt negyedes eltolású fedésképet. A szegélycserepek elhelyezésénél nagyon-nagyon fontos szempont az, hogy amikor felhelyezem a szegélycserepet, akkor tartanom kell 1 centiméter távolságot a tetőfa szerkezetétől, ezzel biztosítva azt, hogy a szegélycserépre érkező csapadék az anélkül hagyja el a cserepet, hogy hozzáérne a fa szerkezethez és ezáltal károsítana. A hullámos tetőcserepeinkhez egyméretű szegélycserepet gyártunk. Ugye a hullámos termékeket, azokat ugye hálóba fedjük, tehát hálós fedésképet mutatnak, ezért ugye egyforma szegélycseréppel képezzük az oromszegéseket.